Francesco Totti a labda mögött, kis szöglet. Pjanic, nincs les, Totti. Most a Juventus nem figyel, De Rossi, gól! 5. perc! Micsoda védelmi hiba! Eleve nem figyeltek Tottira, a kis szöglet után visszakaphatta a labdát, aztán jön De Rossi, aki középső védőként szerez most gólt. A Cagliari ellen a 97. percben az első játéknapon volt már egy gólja, ez a második a szezonban. Na de hát ez azért nem volt egy életerős lövés. Itt látjuk, hogy nincs les, Pepe ragad be. És aztán De Rossi és Vidal akkora luftot rúg, hogy ez még az eredményjelzőre is felkerül. Vidal, Marchisio, Heinze, megint elakad benne, Tate hibája, Estigarribia és Stekelenburg! Ez bravúr volt a kapustól. És Tadej nem hiába megy egyből oda a társhoz megköszönni, mert ez a brazil jobb hátvéd hatalmas hibája volt. Abból alakult ki a lövőhelyzet. Vidal, Estigarribia, és az még jó, Chiellini gólt fejel, 61. perc, egyenlít a Juventus. Most már hiába a sok taktikai fegyver. Estigarribiának volt 2 szenzációsan jó lövése, akkor Stekelenburg védett. Most hát szilánkosra zúzta a labdát, és így Chiellini gólt fejelhetett. 1-1, az első gólja a szezonban Giorgio Chiellininek. Íme még egyszer, ez egy kiváló passz, Estigarribia rosszul rúg bele, és Chiellini ezt kihasználhatja. Az eltévedt bal hátvéd. Nagyjából egy vonal volt ez. Persze nyilván egy hivatalos célfotóval meg lehetne esetleg állapítani, hogy les volt. Nem tudom, de Chiellini befejeli, Stekelenburg is rossz ütemben lépett ki, Chiellini pedig szétveri a mellkasát örömében. Pjanic. Hol a labda? Barzai keresi, ott van, Lamela siker, 11-es! 62. perc, és még egy sárga lap gyorsan Vidalnak. Na hát ez a Vidal! Na itt van, ott a labda Lamela előtt, és jön Vidal. Lamela pedig tudja, hogy el kell esnie. Egy nagy párharc Buffon és Totti között. Totti! Buffon! Barzai kirúgja, Buffon kivédte! Na hát ez a 3 perc, ez abszolút a Juventusé volt. Pirlo milyen csel volt. Vidal, Lichtsteiner! És az oldalálló. Nagyon alá jött a labda, de megpróbálta még azért valahogy a kapu felé irányítani. Itt van a centerezés. Quagliarella. Giaccherininek. Nagy passz volt. Giaccherini ellövi Stekelenburg. Sunyin akarta a hosszúba csavarni. Tate teste mellett Giaccherini. Stekelenburg a helyén volt. Íme. Nem láthatott sokat belőle a kapus, de érezte, hogy mi következik. Elia gyorsít, Grékonál jobb passzban van, Quagliarella, Stekelenburg és mellé hullik. Óriási zicser volt Quagliarella előtt. Elia csinálja meg a helyzetet. Stekelenburg pedig nagyszerűen jön.